Sziasztok, Szukoroszi vagyok, és megnéztem a Vakfolt című filmet, és erről szeretnék egy kis élménybeszámolót tartani, mert hogy az emberek teljesen értetlenül állnak azelőtt, hogy mi ez a film valójában. Szóval a helyzet következő, adott egy nagyon amatőr csapat, aki elkezd a saját szakállára csinálni egy kis filmet, és annyira sikeres volt ez a film, hogy megtetszett egy forgalmazónak, aki belepumpált egy kis pénzt, hogy turbózátok fel ezt a filmet profira, és a végeredmény... Jézusom! Az az igazság, hogy ilyen filmeket már 10-15 évvel ezelőtt ontania kellett volna a magyar filmgyártásnak, és ehhez képest most elkészül itt egy olyan film a mostani időben, akik 19 évesen nekiállnak egy ilyen filmnek, és 22 évesen megcsinálnak egy ilyen filmet. És mi ez, hogyha nem a filmipar lealázása? Eleve fillérekből gyártották le ezt a filmet, és nagyon, hogy is mondjam, nem az érződik rajta, hogy gagyi, hanem az, hogy egy kicsit amatőr, de ettől függetlenül nagyon szerethető film lett. A film eleje gyakorlatilag egy olyasmi stílus, mint mondjuk a Halálos Iramból 5, hogy összeáll egy különböző személyiségekből álló csapat, a hacker, a bunkó, a nem tudom mi, és akkor meg kell csinálni egy feladatot, mondjuk ki kell rabolni egy bankot. Most csak példának mondtam, amúgy nem ez a története. A film második felénél ott kettévágódik a film, és onnantól kezdve pedig átmegy egy ilyen Jason Bourne-szerű történetbe, és szerintem nagyon jó lett a kombó. Újraindították a biztonsági rendszert, nem látok semmit! A film egyetlen hátránya igazából tényleg az, hogy kicsit olyan amatőrök ezek a srácok, hiszen csak a saját szakállukra akartak egy filmet kivitelezni, és hát azért néha azért tényleg fiatalok játsszák a szerepet, de basszus, amikor nézi az ember a filmet, egyszerűen működik, szerethető, és amikor kijöttem a moziból, tényleg elégedett voltam. És nagyon dühös, másrésztről, hogy a magyar filmgyártásnak már réges-rég kellett volna ilyen filmeket csinálni. Hol vannak a mi rendezőink? És átlapoztam, az igazság, a Wikipédiát, és nézzétek meg, hogy mennyi sok film készült, Atya Úristen! És nem akarok kiemelni egyet se, hiszen ezt szerintem ti is nagyon jól tudjátok. Szóval, hogy érdemes a filmre beülni, szerintem mindenféleképpen, hiszen egy nagyon tehetségesekből álló csapatról van szó, és hogyha igazi pénzekből lenne ez forgatva, tehát valódi milliókból, nem csak egy ilyen kis odacsapott pár millió, akkor úgy gondolom, hogy nagyon-nagyon jó filmeket fognak tudni csinálni ezek a srácok. Szóval mindenféleképpen csak pozitívumot tudok mondani a filmről, nagyon nehéz belekötni az egész történetbe, tudni a hátterét, hogy milyen körülmények közt készült. Egyébként a filmvetítés után meglepetésre volt egy ilyen kis összejövetel, a filmkészítői ott voltak, ebből fogok egy kicsit bejátszani. Nagyon szimpatikusak voltak, nagyon fiatalok és nagyon határozottak, és csak ajánlani tudom tényleg a filmet. És Istenem, hogy végre van egy olyan csapat, aki tud mondjuk egy szórakoztató akciófilmet csinálni. A filmben egyébként nagyon erős a dramaturgia, nagyon jók a vágások, jók a zenék hozzá, az egész filmet hangulatossá teszi, egyszerűen elkezded nézni és magával ragad, és tényleg elkezd érdekelni a történet. Szóval, aki keserű szájjal fog nekiállni, annak nem fog tetszeni ez a film. Ja, és Kálid Artúr, amit még egy filmben nem láttál. És meg, hogyha valaki el tudja játszani Denzel Washington, az nem más, mint Denzel Washington szinkron hangja. Úristen, ez az ember full tehetség, és sose láttad képernyőn. Nem tudok olyan filmet mondani, ami ehhez hasonló is lenne. Nincs, kész, ennyi.